Ma egy krumplislángost fogok készíteni. Ahány ház, annyi szokás. Egy külföldön élő magyar néző kérte tőlem ezt a receptet. De mielőtt begyúrnám, iratkozz fel, lájkold, hypold a videóimat, és tudjátok, 3 a magyar igazság, 3-szor lehet hypolni. És írd meg kommentbe, hogy te egyáltalán ettél-e burgonyás lángost. Finom liszttel indítunk, én most fél kilóból fogom elkészíteni. Ebbe jöhet só, egy jó kis teáskanálnyi, ezt elkeverem a liszttel, közvetlenül ne érintkezzen az élesztővel. És akkor most jöhet bele egy csomag szárított élesztő. Ebbe jön még kristálycukor, 2 teáskanálnyi, és akkor most jöhet bele a krumpli. Ami nagyon fontos ennél a receptnél, hogy ugye nem törjük a burgonyát, mert nem szeretnénk, hogyha darabok lennének benne, hanem reszeljük. Régen láttátok már édesanyám táját, ha esetleg új néző vagy, akkor elmondanám neked, hogy ez a tál, ez több mint 50 éves. És hát én ezt addig fogom használni, amíg csak lehet. Lehet, hogy ütött kopott, de én nagyon szeretem. Na, ezzel meg is vagyunk, már itt van víz. Langyos vízzel dolgozunk, nem hideg vízzel, és akkor elkezdjük a dagasztást. Apránként adagoljuk hozzá a vizet. Ha te a klasszikus piacos lángost keresed, akkor megtalálod, kattints a linkre a leírásba. Ezt nagyon jól ki kell dolgozni, és akkor kapod meg azt a végeredményt, amilyet szeretnél. Tehát azt a puha, könnyű tésztát. Úgyhogy ezt most alaposan kidolgozzuk. Jó, hát körülbelül egy pár percet dagasztom, és akkor nézzétek meg, már válik el a kezemtől, tehát ebből is látszik, hogy jó tészta lesz. De hát azért ezt még dolgozni kell. Tökéletes a tészta, egy kevés olajat teszek a tetejére, így alá is, és akkor egy tiszta konyharuhával lefedjük, és hagyjuk állni körülbelül 1 óra hosszát. Amíg kell a tészta, addig elkészítem a fokhagymát, kikeverem a tejfölt, és lereszelem a sajtot. Ehhez adok egy kevés hideg vizet, akkor jól elkeverem, és hagyjuk állni körülbelül egy jó fél órát. Akkor jöhet a tejföl, ebbe jön egy nagyon picike kis tej, így lazítsak az állagán, és alaposan kikeverem. Ennyi jöhet a sajtreszelés, és utána pedig megnézem, hogy hogy áll a tészta. Na, akkor nézzük meg, hogy milyen. Csodálatos! Hát én úgy látom, hogy ez a tészta nagyon jól sikerült, úgyhogy akkor jöhet a szaggatás, először is a deszkát fogom leolajozni. És
Akkor jöhet a deszkára. Jöhet a tetejére egy kevés olaj, és akkor elkezdem a szaggatást. Én kézzel szaggatom, én így tanultam az édesanyámtól, de ha te mással szeretnéd, akkor nyugodtan, de próbáld ki, mert így érzed a tésztának az állagát. És akkor ennyi az egész. Nézzétek, miközben formázom a tésztát, jönnek a kis hólyagocskák, itt is tele van hólyaggal, akkor tudjuk, hogy igazán jó a tésztánk. 5 nagyobb lett belőle, és a 6. pedig egy kisebb, ez általában az enyém, mert én ezt szeretem. Én mindig a legvégét szeretem. Amíg az olaj melegszik, addig ugye a tésztánk még kell. Elég meleg az olaj, jöhet is a lángosnak a formázása. Ennek a sütési ideje körülbelül oldalanként 1–1,5 perc. De úgy is látni fogjátok, amikor már azt a bizonyos szint eléri. Jaj, de szép! Hát nem szép? Ennyi az egész. Semmi nagy dolog nincs a formázásba, ha kilukad, kilukad. Semmi gond. Annál jobb az a kis ropogóság, én azt szeretem, bevallom nektek őszintén. Ha még nem tetted volna meg a videó elején, iratkozzál föl, lájkold és hypold a videóimat. És írd meg kommentbe, hogy neked mi a kedvenc lángos feltéted. Kóstoljuk meg ezt a remek művet. Nagyon finom. Ezt csak így lehet tenni. Atya úristen! Hú, készítsétek el, és írjátok meg kommentbe, hogy hogy ízlik nektek. Csókolok mindenkit, ezt viszem magammal. Sziasztok!